Tisztelettel köszöntöm a sajtó megjelent képviselőit. Két okból gyűltünk ma össze ezen a sajtótájékoztatón. A két ok pedig az, hogy Pest megyében is szeretnénk, hogyha a gyermekvállalást fontolgató, vagy kisgyermeket nevelő családokhoz is eljutna ez a két fontos hír. Az egyik, hogy már lehet jelentkezni a GyedExtra programra, a másik pedig, hogy elindult az aláírásgyűjtés a GyedExtra védelmére. A GyedExtrát ugyanis meg kell védeni. Meg kell védeni a Gyurcsány koalíciótól, hiszen, mint a napokban kiderült, a Gyurcsány koalíció nem csak a családi adókedvezményt, nem csak a családi adórendszert és a rezsicsökkentést törölni el, hanem támadást indítottak a GyedExtra ellen is. A napokban Urmai Zita, Európa Parlamenti nőtagozati képviselő jelentette be, hogy amennyiben kormányra kerülnek, akkor a GyedExtra intézkedés csomagot is eltörjük. Ezt megdöbbentőnek és felháborítónak tartjuk. Ez nagyon jól mutatja egyébként a Gyurcsány koalíciónak a hozzáállását a magyar családokhoz, a gyermeket vállaló emberekhez. A Gyurcsány korszak hét főbűnek között talán éppen ez az egyik legsúlyosabb, az a magatartás, amelyel a családok számára újabb és újabb megszorításokat vezettek be. Ezeknek a sorában talán a legsúlyosabbak, hogy a 3 éves gyest megszüntették a 1 és 2 gyermek után járó családi adókedvezményt, sőt, odáig mentek, hogy még a családi pótlékot is megadóztatták volna, vagy a családok szerencséjére ezt az intézkedésüket az Alkotmánybíróság megsemmisítette. Amiért tehát összejöttünk, az a aggodalom, ez vezet bennünket, hogy a magyar családok nem lehetnek nyugodtak, hiszen ugyanaz a Gyurcsány koalíció állt össze, amelyik már a kormányzás alatt megmutatta, hogy semmire nem becsülik, semmibe nem veszik az édesanyákat és a nőket, semmire tartják a gyermeknevelést. Mi a Fidesz egészen más párt vagyunk, mi számunkra a gyermek az első, a család az első. Azt gondoljuk, hogy azokat az édesanyákat, édesapákat, akik a napi kemény munka mellett a gyermeknevelést is vállalják, meg kell becsülni, és minden módon támogatni kell. Ez a szándék vezérelt bennünket akkor, amikor a családi adókedvezménybe bevezettük. Az adórendszer keretében nagyon alacsony adó mellé társulnak ezek a kedvezmények. Fidesz pártként kiállunk az édesanyák mellett, és semmiképpen sem fogjuk hagyni, hogy a GyedExtrát eltöröljék. Ezért aláírásgyűjtést a GyedExtra védelmében megindítottuk. Az aláírásgyűjtés egyébként több fórumon, több módon folyik. Az online aláírásgyűjtésről, a regisztráció lehetőségéről Tolnai Ildikó, a Pest megyei nőtagozat alelnöke fog egy rövid bemutatót tartani, és mindenki láthatja, hogy ez mennyire egyszerű. Köszönöm szépen a figyelmüket! Tisztelettel köszöntöm én is a sajtótájékoztató résztvevőit, és most bemutatjuk, hogy valójában 1-2 perc alatt lehet csatlakozni a GyedExtra támogatók táborához. Ebben segítségemre lesz képviselő úr felesége, Vécsei Csilla, és akkor bemutatjuk, hogy ez hogyan történik. Első lépésként fel kell menni a honlapra, ez a család az első.fidesz.hu honlap, természetesen ékezetek nélkül. Itt már fent a honlapon vagyunk, és akkor Csilla segítségével bemutatjuk, hogy hogyan történik. Itt már is megjelent az első oldala a kérdőívnek, és a névnél, a névmezőnél ki kell tölteni, tehát be kell írni a teljes nevet, meg kell adni az e-mail címet. Az életkort. A mobiltelefonszámot. Amennyiben van vezetékes telefon, akkor azt is, ha nincs, akkor nem kell megadni, és rá kell kattintanunk a tovább mezőre, és már is a másik oldalon vagyunk, ahol a település nevét kérik, majd a lakcímet, a pontos lakcímet, irányítószámmal együtt.
Igen, egy kicsit lejjebb megyünk, és itt találjuk a biztonsági kódot, ez nagyon fontos, ugyanis egy szigorú biztonsági rendszer védi az adatokat. Itt ezt a biztonsági kódot úgy, ahogy van, át kell másolni a mellette található mezőbe, majd az aláírom gombra rányomni, és már is megtörtént a regisztráció. Egy-két percen belül visszajelzést kapunk a megadott internet címünkön, hogy a regisztráció sikeres volt. Egyébként lehetőséget biztosítunk arra is, hogy akik nem kívánnak érni az internetes kitöltés lehetőségével, a hagyományos kérdőíveket is kitölthessék. Ezeket a Pest megyében található Fidesz irodákban megtalálják, vagy adott esetben a standokon dolgozó munkatársainknál. Nagyon-nagyon szeretnénk, hogy sok aláírás összegyűjjön, és meg tudjuk védeni azt a családvédelmi politikát, amit az előző Orbán kormány kidolgozott, és a jelenlegi továbbfejlesztett. Itt nem csak a nők van szó, nem csak az édesanyákról van szó, nem csak a családról van szó, hanem egyszerűen a jövőnkről.